Sziasztok! Most egy olyan angol leckét csinálunk, ami vocabulary, a szavak, ami a tengerparthoz kapcsolatos. Mivel nagyon sokan mennek nyaralni tengerpartra valahol Európába vagy ide, ilyen szavakat most megtanulunk, ami a tengerparthoz kapcsolatos, szóval tudod ezeket, mikor mész nyaralni legközelebb a vírus után, mikor már szabad lesz nyaralni. Tengerpart, beach, pálmafa, palm tree, homokból vár, sand castle, törölköző, tau, a szomszédomnak a kutyája sír, remélem nem halljátok. Towel, ez vagy towelnak hívod, vagy beach towel. Surf deska, surfboard, fagyi, ice cream, napszemüveg, sunglasses, sun, nap, glasses, szemüveg, napszemüveg, homok, sand. Vannak olyan ernyők, ilyen beach ernyők, az umbrella, beach umbrella, vagy a székek, az beach chair, az a labda, ami felfújsz és tudsz vele játszani, az beach ballnak hívják, csak úgy, beach ball, mert ball lehet mindenféle ball, lehet teniszball, lehet golfball, szóval ha ezt akarsz, akkor azt kell mondanod, hogy beach ball. Papucs, flip-flop. Ez nagyon jó szó. Flip-flop. Flip-flop. Napvédő krém. Az a krém, ami magadra teszel, hogy ne égj le, az sunscreen. Úszni. Swimming. Óceán. Ocean. Játszani. Play. Játék. Play, játszani, playing. Majd egy másik videóban elmagyarázom, hogy az ing hogyan használnak. Szóval play, játszani, play. Forró, hot. Hideg, cold. Hogy például the ocean is cold. A tenger hideg. Hideg a tenger. The sand is hot. A homok forró. Leégni. Sunburn. Napozni. Tanning. Azt hiszem ennyi. Árnyék. Shade. Ha nagyon el akarsz bújni a naptól, akkor bemész árnyékba. Shade. Szóval ennyi volt a tengerparthoz kapcsolatos szavakba. Remélem tanultál valami újat. Ha tetszett a videót, tudod, hogy mit kell csinálni. És a következő videóban találkozunk. Nézd át ezt a videót még párszor, hogy megjegyezd a szavakat, és remélem segített neked, hogy tudjál használni ezeket. Mert ha mész nyaralni, mikor kinyílnak az országok újra, akkor ezeket a szavakat jó, hogy tudsz. Oké, szóval ott találkozunk!